Óriási szeretettel köszöntök mindenkit, ez a Mobil Arena csatornájának rolleres, bringás almenüje, vagy rovata, és nagyon boldog ember lettem azért, mert Roy és Chloe ide küldték nekem a Duoc E29-et. Ugye nekem a Duoc-szal volt némi csörtém az elmúlt időszakban, mert azok a bringák, amiket eddig láttunk tőlük, azok nekem nem tetszettek. Ők ezt valamennyire nehezményezték. Most viszont megbeszéltük Royal, aki a Chloe asszisztense, hogy egy olyan biciklit küld, ami szerinte nekem tetszeni fog, és ez lett az E29. Itten. Na most, hát kapásból azt kell mondjam, hogy ez egy így előjáróba, hogy ez annyit tud, mint amennyit kérnek érte, és ezt jó minőségbe hozza, szóval, hogy én egy meglehetősen elégedett user vagyok, de hadd mondjam el gyorsan a specifikációkat. Ez egy jó nehéz bringa, 26,6 kg-ot nyom a mérlegen, cserébe viszont 150 kg-os a terhelhetősége. Van egy Bafang hátsó agymotor, ami nyomatékszenzoros, 250 wattos a átlagos teljesítménye, de 720 watt peaket tud, 50 Nm-es nyomatékot tud leadni. Elől is van, meg hátul is van váltó, illetve hát lánckerék. A hátsó az 7, az első az 2 sebesség, vagyis összesen van 14 sebességünk, és Shimano Sister-t használnak erre, törni TZ-t. Van rajta első-hátsó lengéscsillapítás, 2 hidraulikus fék, és van benne itt a hasában egy 13,5 amperórás, 48 voltos akkumulátor, amivel ugye azt mondja a Duoc, hogy 90 km hatótáv, szerintem annyi nincsen, de hát ugye ezt máshogy mérjük, azt kell mondjam. Viszont ezen kívül is azt lehet mondani, hogy Shimano hidraulikus fékek vannak, Maxxis Recon gumikat kapott, szóval, hogy az úgy rendben van, Bafang motor, minden úgy a helyén van így papíron. Nagyon érdekes volt, hogy hogy fog ez működni gyakorlatban. Na most, mielőtt folytatnánk, idehozom a kamerát, és egy pár alkatrészt azért megmutogatnék. Baloldali markolatnál kezdjük az ismerkedést. Ez az, teljesen korrekt, itt van ugye a 2 ujjas fék, itt van ugye az első váltó, van egy egész jó kijelzőnk, amit hát ugye ezzel az izével tudunk itt nyomkorászni, elég fura. Ez a narancssárga szín, ez a kibekapcs, és ezzel lehet egyébként nézni a különböző értékeket is. Például menet közben is láthatjuk, hogy hány wattot ad le a motor. Ugye ezzel lehet kapcsolni a lámpát, itt mehetünk be a beállításokba. Most a beállításokban ott ugye van egy csomó ilyen beállítási lehetőséged, de az az érdekes, hogy vannak olyan lehetőségek, amik passwordot kérnek, tehát jelszó kell hozzájuk, és hát ha nem tudod a jelszót, akkor se legyél kétségbe, a kézikönyvben benne van. A lényeg az, hogy kétféle menükben is bele kell túrjál, hogyha állítani szeretnéd a sebességhatárt, szóval ezzel azért meg kell küzdeni, mert hogy ugye ők úgy gondolják, hogy hát alapból az a lényeg, hogy az EU-s előírások szerinti 25 km/h sebesség, hát az meg ne legyen túlnyomva, úgyhogy az a default, de van lehetőség arra, hogy ezt felpimpeljed, és egészen 40 km/h-ig föl lehet nyomni a rásegítést. Tehát a plusz-minusszal tudod állítani a rásegítés mértékét, hogyha 0, akkor semmi, és ugye el lehet menni 5-ig, az már a boost, rá is van írva. Nekem az a tapasztalatom, hogy 3-as, 4-es között bőven jó vagy. És egyébként pedig itt látszik a piktogramon, hogy van egy ilyen sétáló üzemmód is, hogyha csatolni akarod a biciklit. Másik oldalon ugye a másik váltó, illetve a másik fékkar, és szerintem a szemfüleseknek feltűnik, hogy itt van egy gázkar fölrakva. Most ez olyan, hogy gyárilag nincs rajta, de küldenek hozzá, és fölrakhatod, akarod, és akkor tud úgy is menni a kerékpár, hogy hát nem tekersz, hanem csak húzod ezt a gázkart. Szerintem ez kretén, de hát a rendkedvére azért fölraktuk, meg is van a bekötés is hozzá, mert hogy mindenképpen ki akartuk próbálni. Na, stucnink egy picit talán hosszabb, hogyha nem vagy annyira magas, de azért alapvetően rendben van. És akkor az egyetlen, illetve az első olyan pont, ami hát láthatóan alsópolcos, az első teló, ez valószínűleg egy rugós teleszkóp. Hát ez azért felütöget, nem igazán állítható, szóval, hogy ez érezhetően nem egy olyan csodálatos történet. Viszont ugye az első kerék az gyorskioldós, ez mindenképpen jó pont. És ugye itt van a másik teleszkóp, ez már egy sűrített levegős megoldás. Gyárilag ez 200 PSI körül volt, vagy 200-nál is több, az nagyon-nagyon kemény, egyáltalán nem mozdult meg ez a rugó, illetve ez a teleszkóp.
és lejjebb kellett vegyük, ki kellett belőle engedni a levegőt, és egy ilyen 80-100 közötti PSI értékkel viszont egész jól kezdett el működni, szóval, hogy ezzel meg ezt kell tudni. Az ülés relatív komfortos, nem ez a habos-babos, ami ugye jól néz ki, meg ilyen puhának tűnik, de aztán idő után nem fogod szeretni, hanem ez egy korrekt ülés, és egyébként pedig, ugye itt hátul látjátok a Bafang agymotort, és a 7 sebességes Shimano Tourney TZ váltót, szóval, hogy körülbelül ezt tudja a történet, de úgy összességében is azt lehet mondani, hogy elég korrektül össze van rakva, normális a geometriája, szóval hogy tényleg oké. Na, viszont ugye a lényeg az, hogy milyen vele menni. Hát igazából kétféle területen próbáltuk ezt ki. Az egyik ugye a városi környezet, kerékpárutakon, kisebb forgalmú utakon. Ez egy nagyon, nagyon kellemes jószág. Ugye az van, hogy ha elkezded hajtani, akkor ha nem ütöd ki a 25 km/h korlátot, akkor is nagyon komfortos haladásod lesz. Ugye nagyon sok sebességed van, tehát ez 14 sebesség. Biztosan fogsz találni olyan áttételt, amiben neked nagyon komfortos, ő rásegít, és egy nagyon nyugis tekeréssel tudsz menni 25 km/h-val. Ha kiütöd a korlátozást, akkor meg az van, hogy 3-as fokozatban, egy 3-as rásegítési szinttel nagyjából egy 28-29 km/h az, ami így nagyon kényelmes. Ha 4-esre teszed fel, akkor egy ilyen 32-33 km/h-ig nagyon kényelmes, és ha felrakod 5-ösre, akkor még mindig nem tekersz nagyon atomgyorsan, és tudsz menni 36-37 km/h-val, rásegítéssel együtt természetesen. Az már kicsit túlzás a városba, de amikor kicsit dombosabb területre érsz, meg el kell kezdeni kapaszkodni fölfelé, akkor viszont fogod használni az 5-ös fokozatot, mert tényleg tök sokat segít rajta, nyilván visszarakod az áttétet egy kicsit könnyebbre, de föl lehet jönni majdnem minden utcán 15-tel, szóval, hogy egyáltalán nem volt gáz vele sem erre közlekedni, nem találtam olyan utcát itt a budai környezetben, ami kifejezetten óriási kihívás jelentett volna neki, pedig direkt keresem a lehetőségeket, tehát voltam egészen meredek részeken is, szóval városi használatra nagyon, nagyon rendben van. Tök fokozatosan adja le a teljesítményt, még egy ilyen kis skálát is látsz a km/h mellett, hogy éppen hány wattot tesz bele, és az mennyi van még benne, hogyha esetleg jobban meg akarnám taposni, akkor még mennyit tud belenyomni. Szóval, hogy tényleg ilyen szempontból nagyon-nagyon jó. És aztán utána, hát megbeszéltem a Rostával, aki a Pro Hardware főszerkesztője, és egyébként nagy terepbringás, hogy jöjjön el velem terepre, és próbálja ki ő is, és mondja róla véleményt. Szóval, hát egyrészt kipróbálta, másrészt mondott véleményt. Az előző bringa, ugye azt is terepbringák hirdették, ha emlékeztek, az elől-hátul motoros fatbike kinézetű szörnyeteg volt, 40 plusz kiló súlyjal, és teljesen kezelhetetlen erővel, amit pont a kezelhetetlensége miatt terepen abszolút használhatatlan volt, de én személyesen úgy éreztem, hogy városban is kicsit veszélyes, mert beránt a kocsik közé, vagy bármi hasonlót csinál. Ez a bicikli teljesen más, természetesen tudnék hibát keresni és hibát találni rajta, összehasonlítva egy 3-szor drágább e-bike-kal biztos, hogy annak jobb a felfüggesztése, meg még szebben adja le az erőt, de ez a bicikli így, ahogy van, ennyi pénzért, én azt mondom, hogy egy olyan kerékpár, amivel már enyhébb terepre is elmernék jönni. A gyenge pontokat, amit igazából azonnal fel tudok sorolni, ez olyasmi valószínűleg, amit a többi bicikli is gyengének találunk ebben a kategóriában, ez pedig az első teló és a hátsó felfüggesztés, úgy általában különösen a taggal. Ezeken nem nagyon lehet mit állítani, kicsit csörögnek, zörögnek, és így igazából azt sem tudom, hogy hosszabb távon mennyire lesznek tartósak, ezért sem merném például komolyabb terepre ajánlani. A hátsó tag az alapból elég kemény, leeresztve viszont nem jön teljesen ki, tehát itt vannak kisebb problémák ezzel a taggal, de igazából a hajtás, ami ugye egy e-bike-nál az élmény jó részét adja, különösen, hogyha ezt tényleg csak egyszerű terepen és városban használjátok, azt kell mondanom, hogy az 95%-os tökéletességű. A gumi az teljesen jó, ugye ezek Reconok, aki nem ismerné, a Maxxis egy elég jó márka a terepkerékpáros világban, a Recon pedig egy komoly gumia a Maxxisnak, egy úgynevezett trail gumi, egy komolyabb terepre szánt gumi. Éppen ezért tulajdonképpen a városban ez a gumi overkill is, nehéz is a városba tekerni, nyilván itt a motor miatt ez nem annyira érdekes, de ez a gumi tényleg az, amivel terepre is lehet jönni. Nyilván a váltás az elég alsópolcos, mind elől, mind hátul, mind a váltókarok, ugye ez a Shimano-nak gyakorlatilag a legolcsóbb szettjéből vannak.
fékek hidraulikusak, ami nagy öröm, mert azért a bovdenes fékekkel szoktak különösen ilyen súlyú kerékpárnál gondok lenni, de ezek Shimano hidraulikus tárcsafékek, ráadásul ugye kétujjas a fékkar, tehát elég jó erővel lehet húzni, úgyhogy szépen meg lehet állni ezzel a biciklivel a lejtőn is, annak ellenére, hogy ugye nehéz. Hát ez egy alapvetően hosszú váz, ugye ez itt gond szokott lenni ebben a kategóriában, hogy tulajdonképpen egy vázzal próbálják 150-től 190 centig lefedni az embereket. Nyilván az átlag fölé picit lövik a vázhozt, tehát így ezzel a viszonylag hosszú váz, hosszú stucni kombinációval nekem személy szerint ez a bicikli hosszúnak érződik. Én egy rövidebb stucnit tennék rá, ha az enyém lenne, de igazából semmilyen problémát nem látok a geometriában. Arra, amire ezt így használni fogja az, aki megveszi, arra szerintem ez teljesen jó. Illetve a felfüggesztésnél még egy hiba lehetőség van. Ugye van ez a sárhányó, amit nyilván utólag szerelünk fel, hogyha teljesen beül a felfüggesztésre, teljesen végigrugozza a rugóútját a hátsó kerék, akkor ez a rész itt beleütközik a váznak az üléscsövébe. Nyilván ez olyan, amit esetleg egy kis hajtogatással megoldható, meg nyilván aki sokat terepezik, az ezt a fajta sárhányót nem is szereti, hiszen lifeg, de ez olyan, amire érdemes figyelni. Na, az van, hogy mint azt hallottátok, neki azért alapvetően ez a cucc tetszett. Főleg azért, mert vele együtt próbáltuk ki a korábbi duocot is, ami neki sem tetszett. Ahhoz képest ez egy szintugrás, nem egy szintugrás, egy galaxisugrás. Szóval ez egy teljesen más filozófiájú, sokkal kulturáltabban, kontrolláltabban használható bicikli, amire ő is azt mondta, hogy jó, hát nagyon komoly terepre nyilván nem lesz jó, de az ilyen erdei csapatásokra, ösvényeken való bóklászásra teljesen kultúráltan lehet használni, azért, mert nem akar megölni, nem hirtelen, kiszámítható, rá lehet jönni, hogy milyen körülmények között, milyen típusú, milyen erejű nyomatékot ad le, és ezzel tényleg olyan helyeken is el tudsz vele karisolni, lehet, hogy saját izomerőből nem tudnál, vagy nagyon megdöglenél benne, szóval tipikusan egy ilyen túrázós, erdőben barangolós kerékpárnak abszolút alkalmas. És hát hogyha az van, hogyha megnézzük, hogy mikből rakták össze, jó, nem mondom semmire, hogy kifejezetten drága, jó, Maxxis Recon gumi az mondjuk egy jó megoldás, de hogy egyébként a dolgok nem képviselnek óriási értéket, de mégsem ilyen satnyaszarok, hanem hogy rendesen válogatták össze az alkatrészeket. Egyedül a felfüggesztés az, amire ő is azt mondta, hogy hát az első azért az elég gatya, a hátsó pedig hát ki tudja, milyen lesz majd idővel, de alapvetően azért mégiscsak örömtől, hogy benne van, meg hát ugye azzal, hogy lehet állítgatni, azzal mindenki olyanra fújja, annyi sűrített levegőt nyom bele, amennyi a saját testsúlyának megfelelő képpen csillapít, de hogy összességében ő is nagyon meg volt vele elégedve, és ha ő azt mondja rá, hogy szerinte ez egy korrekt gép, akkor ezt készséggel elhiszem, neki 153 000-szer nagyobb tapasztalat van ebben a témában, mint nekem. Én mindig ezeket az alsópolcos kínai cuccokat szoktam itt kipróbálni, ő meg ugye így a high-end cuccokkal bringázik downhill-t, tehát jó volt azt hallani valakitől, aki ennyire benne van a témába, hogy azt mondja, hogy ez a duac kerékpár szerinte is alkalmas arra, hogy azoknak, akik ilyen sokat mászkálnak mondjuk külső helyszíneken, vagy külterületeken, vagy nem burkolt utakon, azoknak ez egy teljesen korrekt megoldás. De most nyilván pont azért, mert ez teljesen korrekt megoldás, ezért az ára sem az, mint amit megszoktunk a nagyon belépő szintű kínai kerékpároktól. Ugye azok vannak most ilyen 350 körül, hogyha áteszed forintra, ez viszont ugye 1400 euró most akciósan, és valószínűleg lesz egy kuponkód, hogyha majd kimegy a videó, és nézzétek majd meg a leírás, mert abból lehet egy kicsit csípni. Ami azt jelenti, hogy magyar forintra átszámolva azért ez már meghaladja a $500 000 forintot. És ha azt mondod, hogy hát jó, a $500 000 forintért bemegyek a Decathlonba, és ott is veszek egy elektromos rácsegítéses bringát, akkor igazad van, de az egy belépő szintű valami lesz, kevesebb nyomatékkal, kevesebb terhelhetőséggel, kevesebb felfüggesztéssel, meg alapvetően kevesebb kijelzővel, meg nem hidraulikus fékekkel, meg mit tudom én. Tehát, hogy biztos, hogy sok-sok kompromisszum lesz ahhoz képest, mint amit a Duoc kínál, mert hogyha ezt a konstrukciót, ezeket a specifikációs értékeket, ezeket az alkatrészeket szeretnéd megtalálni egy márkás nyugati kerékpárban, akkor az mondjuk, hogy legalább 2,5-szer, de inkább 3-szor drágább. Szóval ilyen szempontból viszont azt mondom, hogy aki nem ilyen nagyon komolyan veszi ezt a sportot, hanem kell neki egy olyan bringa, amivel a városban is jól el van, meg hogyha kimegy terepre is, enyhébb terepre, akkor ott sem jön zavarba, annak ez az 550 000 forintos Duoc bringa igazából abszolút mértékben megfelelő. Szóval a verdikt az, hogy, és ezt most így Chloe-nak meg Roy-nak a különösen figyelmébe ajánlom, hogy kedves Duoc,
Ezt vártam volna tavaly is, ezt vártam volna tavaly előtt is. Ez az a szint, ahol egy bringa kezdődik, és ez az a szint, amivel azt tudom mondani, hogy bátran tudom ajánlani bárkinek, aki szán rá ennyi pénzt, mert amennyibe kerül annyi pénzért nagyon. Szóval ez egy kiegyensúlyozott bicikli, tehát hogy nem akar túl erős lenni, nem akar túl nehéz lenni, nem akar túl nagy lenni az akkumulátor, hogy minél messzebb menjen vele, tehát hogy nem akar semmit megoldani izomból helyetted. Itt nem az volt a lényeg, hogy minél nagyobb számokat lehessen ráírni a prospektusra. Itt igazából végre rájöttek arra, hogy a fontos az egy ilyen biciklinél az, hogy az alkatrészek, a komponensek, a részegységek azok egymással harmonikusan tudjanak együtt dolgozni, ne lógjon ki egyik se a másik mellől, ne legyen az, hogy van egy satnyavázad és beleraksz 1500 wattot, vagy ne legyen az, hogy van egy összecsukható nyeklőnyakos szarod, de bele tudtál tenni valami bőszme nagy aksit, tehát hogy ez úgy kiegyensúlyozott, ez balanszolva van ez a canga. Én azt mondom, hogy ilyen szempontból nagyon-nagyon meg vagyok elégedve, és végre azt érzem, hogy mintha tényleg átgondolt lett volna a történet, biztos, hogy sokat szarakodtak rajta, hogy végre ezt ki tudják hozni a piacra, de megérkezett, meg itt van, és ha innentől nagyon hasonló bringákat fog kidobni a Duolc a piacra, akkor azt mondom, hogy abszolút van esélyük. Hát az a helyzet, hogy ha a városi bicikliket keresel, tehát nem ennyire terepeset, akkor nem biztos, hogy a Duolc lesz a jó választásod neked, hanem inkább a Vansport, és a jó hírem az, hogy egy Vansport bicikli is vár rám a szerkesztőség, még össze sincsen rakva, de talán azt is majd érdemes lesz megnézni. Ez egy tök másik műfaj, de szintén kifejezetten kulturált és kényelmes bicikli benyomását keltette eddig. Na, szóval, ha több minden is érdekel a márkáról, akkor az a másik jó hírem, hogy hamarosan meglátogatom őket Shenzhenben, és elmegyünk a gyárba, most már megígérték tényleg, és akkor meg tudom nektek mutatni, hogy egyébként ezek hol készülnek, hogy rakják össze, miért vannak amilyenek, és akkor fogunk beszélgetni ott az illetékesekkel is, és egy picit megnézzük, hogy egyébként kik ezek a csávók, és hogyan gondolkodnak a kerékpározásról, meg hogyan változtak az évek folyamán, és hogyan lett a korábbi ilyen tankszerű böszme, brutál docokból egy sokkal kifinomultabb verzió, amit most az E29 képvisel. Na, ennyi volt ez a videó, kicsit sokat pofáztam róla, mert tényleg igazából meg vagyok elégedve, sőt, ezt a kerékpárt ezt nagy valószínűséggel megtartjuk, mert szükségünk van rá, és szívesen használjuk így a hétköznapok során. Szóval azt szerintem mindenképpen egy pozitívum egy biciklisz kapcsán, hogyha azt mondjuk, hogy ez a cucc az nálunk marad, és ennél ez mindenképpen opció. Mindenképpen azt mondanám, hogy ha szeretnél hasonló tartalmakat látni a csatornán, és nem egy feliratkozattatata, tudod a dolgod, nyomd meg a gombot, fel lesz iratkozva. Ha van kommented, akkor írd meg, azt is örömmel olvasom, az építői jellegűeket beépítem a következő videóba, ami majd valószínűleg egy Vansport OT05 lesz, legalábbis bringás rolleres témában, és hadd mondjam még el, hogy jött egy Joyer T10 is végre, és ezért aztán most megint van mit kétkerekű üzemmódba tesztelni. Hát ugye most szeptember közepét írunk, szerintem október végéig ezek opciók, aztán utána ezek a kínai gyártók nem fognak kiküldeni semmit, mert hát nincs olyan szezonja ezeknek a kétkerekűeknek, de aki még úgy gondolja, hogy az idei évben érdemes beruházni egy ilyen cuccra, annak én azt tudom, csekkold a kuponkódot, és hogyha meggyőztelek, akkor most végre tudok egy kínai bringáról is azt mondani, hogy szerintem ez frankó. Utána a Vacole biciklinél voltam ennyire lelkes, de most a Duolc meg tudta ugrani nekem azt a szintet, amit egyébként egy bringától elvárok. Na, ennyi volt ez a videó, köszönöm a figyelmet, találkozunk nagyon hamarosan egy másikban, sziasztok!